Idén 27 szénmonoxid riasztás volt eddig Fejérvár megyében, 16-an sérültek meg. A legsúlyosabb eset tavasszal egy gázfűtéses üzemben történt, akkor 13-an sérültek meg. A fűtési szezon megkezdődött, fontos odafigyelni a veszélyre, megelőzni a baleseteket. Szénmonoxid jellemzően ott keletkezik, ahol nyílt égésterű fűtőberendezéssel fűtenek, és elfogy a levegő utánpótlás nem megfelelő, vagy a szellőzés. Tévhit az, hogy esetleg a kisállatok, a házi macska vagy a kiskutya kiszagolja a szénmonoxidot, hiszen ez egy szintelen, szagtalan, íztelen gáz, mi emberek sem érzékeljük, sajnos épp ezért történnek szénmonoxid mérgezések, de ez van már megelőzhető a fűtőberendezések rendszeres karbantartásával, szellőztetéssel, megfelelő levegőutánpótlással, valamint jó minőségű szénmonoxid érzékelők alkalmazásával. Ezeket az érzékelőket a nyílt égésterű fűtőberendezéstől másfél-egy méteres távolságban kell fejmagasságban elhelyezni. Azonban nem csak akkor kell tartania a szénmonoxid mérgezéstől, ha gázkazánunk van, cserépkályha, vaskályha fűtés közben is keletkezhet mérgező gáz. Javasolják, hogy minden háztartásban alkalmazzanak érzékelőt, ahol nyílt égésterű fűtőberendezést használnak. Odafigyelésre van szükség a helyes tüzelési technikák megválasztásánál. A lakástüzek 61%-a a fűtési idényben történik. Tavaly a Vármegyében 30 kéményben keletkezett tűz. A kéményből a lángok nagyon gyorsan átterjednek a tetőszerkezetre, az otthonunk pillanatok alatt a tűz martalékává válhat. Javasoljuk, hogy a gázüzemű fűtőberendezéseket évente legalább egyszer szakemberrel ellenőriztessék, a szükséges karbantartást végezzék el, és ha szükséges, akkor ezeket a berendezéseket tisztítassák ki. Ugyanolyan fontos a kémények ellenőriztetése, gázfűtés esetén ez 2 évente, míg szülárt tüzelés esetén évente szükséges. A lakossági kéményseprést Fejérvár megyében a katasztrófavédelem végzi, ennek érdekében a családi házban élőknek időpontot kell egyeztetniük. Ezt megtehetik online ügyintézés formájában a kéményseprés.katasztrófavédelem.hu oldalon, vagy a 1818-as telefonszám 9.1-es menüjét választva. Mint a szóvívő mondja, a hangsúly a rendszerességen van, ahol tavaly vagy tavaly előtt járt kéményseprő, az a kémény még rendben van. Nem kell attól tartani, hogy az elkövetkező napokban, hetekben kéménytűz kialakulhat.